A Lemken gépgyártó Solitaire vetőgép kombinációinak legújabb típusa a Solitaire DT, egy kompakt tárcsával kombinált, vontatott pneumatikus vetőgép, mely egy menetben képes a talajegyengetésre, a sekélymagágy előkészítésre és visszatömörítésre a precíz vetés érdekében. A Solitaire DT munkája első lépésben a vetőágy tömörítése szintezése. Ez alapfelszereltségben ezek a hidraulikusan állítható magasságú, laprugós függesztésű simítólapok végzik el. Ehelyett lehet választani mellső gumikerekes előtömörítő egységet is. Annak az az előnye, hogy a gép tömege nagyobb felületen oszlik el, és ezáltal könnyebb lesz a vontathatóság is. A nagy munkaszélesség nagy terület teljesítmény elérését teszi lehetővé, ugyanakkor a szállítása köszönhetően a nagy átmérőjű visszatömörítő egyben járó kerekeknek és a 3 méteres szállítási szélességnek akár 40 km/h-val is biztonságosan történhet. A Solitaire DT egy 465 mm tárcsalap átmérőjű Heliodor rövid tárcsával rendelkezik. A laprugós függesztésnek köszönhető az a kiváló munkaminőség, amit a tárcsák mozgása következtében kialakul. Az előkészített vetőágyat a gumikerekek letömörítik, és ezt követően történik a vetés. A Solitaire DT központi eleme az adagoló rendszer. Ez az adagoló rendszer már a kompakt Solitaire-nél is látható volt, és bevált. Minden adagoló egység külön elosztót lát el. Az adagoló rendszernek ez a könnyű hozzáférhetősége, kezelhetősége megbízhatóvá és az igénybevételekkel szemben is ellenállóvá teszi az egész munkagépet. Mekkora a tartály? A tartály 5100 literes osztott tartály, a töltő magassága 3,2 méter, ami elérhetővé teszi a rakodógépeknek. Az osztott magtartály lehetővé teszi a műtrágyázással kombinált vetést, vagy akár különböző vetőmagok egyszeri vetését. Két változat érhető el. A kevert kijuttatású változat esetén a műtrágya és a vetőmag ugyanabba a magárokba kerül, míg az elkülönített kijuttatású változatnál a műtrágya a vetési mélység alá lesz kihelyezve az erre a célra szolgáló dupla tárcsás csoroszják révén. A Solitaire DT Optidisc csoroszja rendszere különösen pontos vetőmag lehelyezést tesz lehetővé. A dupla tárcsás csoroszják paralelogramma vezetéssel vannak a mélységhatároló kerékhez rögzítve, ami lehetővé teszi azt, hogy a vető mélység, a munkasebesség és a talajadottságok ellenére is pontosan ugyanaz a mélység legyen. A csoroszja nyomása hidraulikusan állítható a vetési mélységtől függetlenül. Milyen típusú talajokhoz ajánlott ez a fajta vetőgép? A Solitaire DT kialakítása lehetővé teszi, hogy az előtömörítő egységet változtassuk a talaj adottság függényében, hogy előtömörítő gumikerekes egységgel vagy simítólapokkal van konfigurálva, de ezzel az előtömörítő tárcsasorral, illetve ezzel az előtömörítő gumisorral tulajdonképpen majdnem mindegy, hogy milyen talajon használjuk, az megfelelő talajra tudunk egyedileg konfigurálni egy gépet, hogy optimális legyen a vetés. A vetés után történő visszatömörítés mechanikusan és hidraulikusan is történhet. 70-től akár 150 kg-nyi nyomással tömöríthetjük vissza a magokat, hogy azok mi hamarabb fejlődésnek indulhassanak. Az egyes táblákon a talaj heterogenitásának megfelelően differenciáltan, helyspecifikusan, takarékosan tudjuk beosztani és kijuttatni a műtrágyát, elvetni a vetőmagot, okszerűen csökkentve ezzel a termelési költséget úgy, hogy kihasználjuk a táblák termelési termőképességét. A Solitaire DT a betáplált kijutatási térkép alapján pontosan, gyorsan, precízen elvégzi ezt a munkát. A jól kivitelezett precíziós termesztéssel lehet a szántóföldi növénytermesztés termelékenységét javítani. Az eszközre szerelhető opciókkal és okos megoldásokkal a Lemken minden igényt igyekszik kielégíteni, minden talajkörülménynek megfelelni. Mindez viszonylag kis vonóerőigénnyel, a már megszokott német precizitással és a felhasználóbarát megoldásokkal.